Pikós lezárás. Lekötjük a szélszemet, majd kötünk 2 sima szemet. Az utoljára kötött szemet visszavesszük a bal tűre. A bal tűn lévő második szemet simán lekötjük, ám ezt a szemet is visszavesszük a bal tűre. A bal tű harmadik szemét simán lekötjük, ezt is visszavesszük a bal tűre. A bal tűről 4 szemet 2-esével fogunk áthúzással leláncolni. Először lekötünk egy sima szemet, lekötjük a következő szemet, és az először kötött szemet áthúzzuk a második szem felett. Lekötünk egy szemet, az első szemet áthúzzuk felette. Lekötjük most a negyedik szemünket, e fölött is áthúzzuk az első szemet. Most vagy kihagyunk szemeket, vagy pedig következik a következő pikó. Átvesszük a bal tűre a szemet, a második szemet simán lekötjük, visszavesszük a bal tűre. Lekötjük a harmadik szemet, visszavesszük a bal tűre. A szemeket 2-esével leláncoljuk, lekötöttünk 2 szemet, az elsőt áthúzzuk a második felett, megint lekötünk egy szemet, az elsőt áthúzzuk felette, és lekötjük a negyedik szemet, az elsőt áthúzzuk felette. Következik a harmadik pikónk. Egy szemet lekötünk, visszavesszük a bal tűre. Lekötjük a harmadik szemet, visszavesszük a bal tűre. A szemeket 2-esével áthúzással lekötjük. És íme így néz ki a pikós leláncolás.